Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban az IKEA Trixig nevezetű bőrápolót fogjuk kipróbálni, majd egy megtisztított és száraz felületen, majd húzok fel egy maszkolószalagot az ülésre, hogy legyen egy 50-50-ünk. Kezdjük is! Out the way like damn, try get my van, lapped up, try get low for me, baby, no hands. Goddamn, like damn, in the ends I'm feeling like bam, throwing bands and it's making them dance. Like, do you know who I am? Stick with me, I got a plan. Try get my van, lapped up, try get low for me, baby, no hands. Goddamn, like damn, try get my van, lapped up, try get low for me, baby, no hands. Like damn, in the ends I'm feeling like bam, throwing bands and it's making them dance. Like, do you know who I am? Stick with me, I got a plan. I got a plan. Stick with me, I got a plan. Like, do you know who I am? Throwing bands and it's making them dance. Like damn, stick with me, I got a plan. Like damn, throwing bands and it's making them. Like damn, stick with me, I got a plan. Like damn, throwing bands and it's making them dance. Stick with me, I got a plan. Throwing bands and it's making them. Stick with me, I got a plan. Like damn, throwing bands and it's making them. Try to get my van, lapped up, try to get low for me, baby, no hands. Goddamn, like damn, in the ends I'm feeling like bam, throwing bands and it's making them dance. Like, do you know who I am? Stick with me, I got a plan. Try to get my van, lapped up, try to get low for me, baby, no hands. Goddamn, like damn, in the ends I'm feeling like bam. No, fiúk, lányok, ez volt a Trixig bőrápoló az IKEA-tól. Hát a szaga vagy illata az közel van a semmihez, nem nagyon éreztem rajta semmit, amúgy szépen ápolja a bőrt. Ami nekem nem feltétlenül adja benne a jelet, az az, hogy másfél órát kell várni, ugye, hogy visszatörölje az ember. Vannak azért olyan bőrápoló termékek is, amiknél nem kell ilyen sokat várni. Gondolom megvan rá a tudományos magyarázat, hogy jól be tudjon ivódni a bőrbe. Nem tudom, de amúgy egyszerű volt felvinni, és másfél óra után egyszerű volt visszatörölni. A különbség látványos volt, legalábbis szabad szemmel, nem tudom, a kamera mennyit fog visszaadni. Ajánlom-e, vagy nem? Hát nem tudom, vannak ettől jobb termékek erre a célra, de tette a dolgát. Úgyhogy ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, ami nem tettétek volna, és nyomjatok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és ki, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!